A hétközi Zágráb elleni 5 játszmás mérkőzéssel a lábaikban léptek pályára az UTE ellen a Fátum Nyíregyháza játékosai. A vendégek jól kezdték a mérkőzést, az első szettet 17-re nyerte a némileg átalakított nyíregyházi csapat. A második játszmában 3-mal több pontot engedélyezett ellenfelének Hollósi László együttese, amely így már 2-0-ra vezetett. A harmadik szettben 23 pontig jutottak a fővárosiak, ami azt jelentette, hogy a vártnál magabiztosabb vendégsiker született a rangadón. A vezetőedző elmondása szerint több nehézséggel is meg kellett küzdeniük az elmúlt napokban. Egyfelől szakmailag is rotálni kell a csapatot, hiszen tényleg 9 nap alatt 4 mérkőzést játszottunk, és úgy mentünk még bele egy Újpest mérkőzésbe, tehát gyakorlatilag 13 nap alatt 5 mérkőzés, az azért nagyon sűrű. Másfelől a kicsit az élet is így diktálta, most már ugye nyilván egy kicsit beszélhetünk nyíltabban, mérkőzések előtt nem nagyon szeretem elmondani, hogy mi zajlik a csapat házatáján, hiszen akkor az ellenfelek is úgy tudnak készülni. Azért több játékosunk is sérült volt, tehát ugye ezért is volt az, hogy Zágráb ellen is nem az úgymond a szokványos csapattal álltunk fel, illetve hát volt olyan több játékos is, aki gyakorlatilag a Újpest elleni mérkőzés napján mozgott először. De tényleg örülök, hogy annak ellenére, hogy azért nem nekünk van a leghosszabb padunk, mégis akiket berakunk a csapatba, azok meghálálják a bizalmat. Az Extraliga tabellájának élén a Kaposvár áll 11 győzelemmel és 2 vereséggel megelőzve az azonos mutatóval rendelkező Fátum Nyíregyházát. Hollósi László együttese a bajnokságban vasárnap a Békés Csabát fogadja, előtte azonban még a Jászberény elleni Magyar Kupa elődöntő vár Tóth Fruzsináékra. Az első mérkőzésen idegenben 3-1-re nyert a Nyíregyháza. Biztos vagyok benne, hogy az utolsó szalmaszálig kapaszkodni fognak ebbe a lehetőségbe, úgyhogy tényleg nekünk nagyon konkrétan és nagyon keményen föl kell készülnünk, és csak utána gondolkozhatunk a Békés Csabáról. Az egy teljesen más mérkőzés lesz. A Fátum Nyíregyháza Jászberény mérkőzés csütörtökön 18 órakor kezdődik a Continental Arénában.